basz meg. Most adja magát a helyzet, hogy itt, ahol soha nem járt semmi, most hirtelen 10 percenként jár a vonat, de mindegy. Nos. Na, sziasztok, szevasztok! Szép jó napot mindenkinek! Új gumik kerültek a motorra, amit jelenleg is épp tesztelgetek, próbálgatok, ízlelgetek. Sajnos az előző Michelin Road 5-ös szett az elfáradt az évek alatt, úgyhogy ideje volt a csere. De ezt majd mindjárt néhány mondatban ki is térek rá, illetve mutatom is. De első körben szeretném nektek megmutatni, hogy mit sikerült beújítani gumiabroncs ügyben. Az egyik kis titkos helyem, kedvencem. Most adná magát a helyzet, hogy egy jól bevált képességében igencsak kimagasló Michelin gumi után márkahű marad-e az ember, és mondjuk Road 6-ot teszek föl. Na, de ez nem így történt. Eddig csak és kizárólag Michelin gumiaim voltak, abból is a Road szériából. A Yamahán volt Pilot Road 2, 4, majd a VFR-en Road 5, és már nagyon ki akartam volna próbálni más gyártó termékét, úgyhogy ezúttal egy konkurens, egy mások által is nagyon kedvelt gyártó sportúra szettjét választottam. Ez nem más, mint a Pirelli Angel GT 2.
Eddig kb. 100 kilométert hajtottam bele, ami egy munkahely oda-vissza plusz áfa. Nem igazán volt időm kiszabadulni így kötetlenbe, illetve izgalmasabb útvonalakon tesztelgetni. Nagyon nem is szeretnék sok szót ejteni a Pirellikről, illetve nem is tudnék, mert hát még teljesen most kezdődött csak el ez a kapcsolat. Amúgy is egy részletes élménybeszámoló, tapasztalat megosztás csak jó néhány ezer kilométer megtétele után lehetne hitelesen adni. Aki esetleg már hosszabb ideje használja a Pirelli Angel 2-ket, GT2-t, vagy csak simán jól ismeri a gyártó termékeit, az esetleg írjon pár sort a komment szekcióba tapasztalatokról, mert az év gumi választást előtt állóknak nagyon jó segítség minden információ morzsa az ügyben. Előre is köszönöm, ha megteszed. Na de most go haza, vissza a garázsba, és megmutatom, hogy 4 év használat után hogyan mutat a Road 5 szettje. Kábelek állandóan. Nos, hát így mutat a Road 5, egy 4 év után. Most ez így nálam 4 év és közel 22 000 kilométer lett, de nyilván egy gumi abroncs életét, futásteljesítményt úgyis az dönti el, hogy ki milyen habitussal, tudással, milyen körülmények között használja, illetve hát maga a motor paraméter, mint például a súly, de még egy csomó apró, de befolyásoló tényező. Ugye a VFR egy igencsak nehéz motornak számít, önmagában is 250 kg, illetve én sokszor felmájházba feldobozolva, túrázásra is használtam, ami valljuk be igencsak tudja enni a gumikabroncsokat, de én ezt bőven kompenzáltam egy, hogy is mondjam, hát impulzívnak semmiképp nem nevezhető habitussal, ami többek között abból is adódik, hogy a motorkezelési tudásomon van még mit csiszolni, illetve hát kisgyermekes apukaként is megvan egyfajta biztonsági játékos, full defensív magatartás. Szóval nem igazán feszegetek semmilyen határt. Na de mire ki akarok lyukadni, igénybevételtől függően ebből a 22 000 kilométerből simán lehet még lefele is, meg felfele is számolni, de azt gondolom, hogy a Road 5 esetében általánosságban simán lehet számolni minimum 15-16 000 km futás teljesítménnyel. Az biztos, hogy a Michelin tartóság tekintetében igencsak magasra tette a mércét ennél a guminál. Mélyebb technikai részletekben nem szeretnék belemenni egyik guminál sem. Az, hogy milyen, meg hogy hányféle keverék, meg azok hogyan, miként helyezkednek el, vagy milyen a borda, a lamella kialakítás. Ezeket az információkat úgyis azonnal és részletesen megkapjátok, amit rákerestek bármely típusra.
azt gondolom, hogy gyakorlatilag mindegy, hogy melyik gyártót válaszok, mert az a technológia tudás, amit ma ezek a gumiabroncsok képviselnek, azok bőven kielégítenek úgyis minden igényt, amire egy átlagos hétköznapi motorosnak szüksége lehet. Ami igazán számítani fog, és ezzel a gondolattal zárnám is ezt a videót, az úgyis a felhasználás körülménye lesznek. Nos, elkezdem gyűjteni a kilométereket a Pirellikbe, és elképzelhető, hogy ha már összegyűjt elegendő, akkor lesz egy olyan helyzetjelentésféle róla, de ez majd akkor aktuális. Úgyhogy nincs is más hátra. Megköszönöm a figyelmet, hamarosan újra jövök, és a további szép napot mindenkinek. Sziasztok!